mesét, Csongor, és anyukája küldi neked a Kánthá gyógyvarázs mesedoktorok programon keresztül. Gyógyulj meg minél előbb. A vajaspánkó. Élt egyszer egy öreg ember és egy öreg asszony. Kéri az ember az asszonyt. Anyjuk, süss nekem vajaspánkót. Ugyan miből süssek? Egy csepp lisztünk sincs. Ej, te asszony! Kapard le a kosár oldalát, seperd fel a magtárt, hát ha kerül így egy kis liszt. Úgy is tett az asszony. Lekaparta a kosár oldalát, felsöpörte a magtárt, s került is liszt két marékkal. A tésztába tejfelt kevert, pánkót vágott belőle, kisütötte vajban, s kitette az ablakba hűlni. Elunta magát a vajas pánkó, legurult a lócára, lócáról a padlóról legurult az ajtó felé, átgurult a küszöben a tornácra, a tornácról a lépcsőre, a lépcsőről az udvarra, az udvarból pedig túl a kapun, mind messzebb és messzebb. Gurult-gurult az úton, míg szembe jött vele egy nyúl. Megeszlek, te vajaspánkó! Ne egyél meg, te sanda szemű! Inkább hallgasd meg, milyen szép éneket éneklek neked! A nyúl hegyezni kezdte a fülét, a vajaspánkó pedig rákezdte az éneklést. Vajaspánkó a nevem, elmondom, eredetem, magtájból sepeltek, kosárról kapartak, kemellel keveltek, kemencén sütöttek, ablakon hűtöttek, megszültem az otthonomtól, gazduramtól, asszonyomtól, miért féljek nyúl tőled, megszököm előled. Azzal a vajaspánkó tovább gurult, úgy eltűnt a nyúl szeme elől, mintha ott sem lett volna. Begurult a vajaspánkó az ösvényen az erdőbe, s találkozott a farkassal. Megeszlek, te vajaspánkó! Ne egyél meg, oldas farkas! Szép éneket éneklek neked! És azzal már is fújni kezdte. Vajaspánkó a nevem, elmondom eredetem. Magtájból sepejtek, kosárról kapartak, tejfellel kevertek, kemencén sütöttek, ablakon hűtöttek, megszöktem az otthonomtól, gazduramtól, asszonyomtól, megszöktem a nyúltól, miért féljek hát tőled, megszököm előled. És azzal a vajaspánkó úgy tovább gurult, eltűnt a farkas szem elől, mintha ott sem lett volna. Gurult-gurult a vajaspánkó az erdőbe, szembe jött vele a medve. Csörte, töri a lombot, rontja a bokrot. Megeszlek, te vajaspánkó! Ne egyél meg, tányértalpas, ugyan miért ennél meg? És a vajaspánkó már rá is kezdte. Vajaspánkó a nevem, elmondom, eredetem, magtájból söpeltek, kosárról kapajtak, tejfejjel keveltek, kemencén sütöttek, ablakon hűtöttek, megsöktem az otthonomtól, gazdújtól, asztonomtól, megsöktem a nyújtól, oldas falkas újtól, mit féljek hát tőled, elsököm előled. Azzal a vajaspánkó tovább gurult. Úgy eltűnt a medve szeme elől, mintha ott sem lett volna. Gurult-gurult a vajaspánkó, szembe jött fel a róka. Jó napot, te vajaspánkó! Ej, milyen jó képű, milyen piros posgás vagy! De a vajaspánkó már rá is kezdte a nótáját. Vajaspánkó a nevem, elmondom, eredettem, magtájból sepeltek, kemencsét kapajtak, tervejrel keveltek, kemencsén sütöttek, ablakon hűtöttek, megszültem az otthonomtól, gazdujamtól, asztonomtól,
Megsöktem a nyújtól, oldas fajkas újtól, maskó missa újtól, mit féljek hát tőled, elsököm előle. Felséges ének, szólt a róka, csak az a baj, hogy megöregettem, rosszul hallok. Ülj csak ide az orrocskámra, s fújd el ezt a nótát még egyszer. Vajas pánkó a nevem. Abban a pillanatban a róka a vajas pánkót bekapta. Ha a róka a vajas pánkót be nem kapta volna, az én mesém is tovább tartott volna.